Na. Itten vagyok. A blood and a wine. Hoztam kekszet közben majd. Jaj, tényleg beakadt a cinematik! Emlékszem. Ó, jaj. Ó, jaj, jaj. Jaj, jaj, jaj. Igen. Hát... Reméljük azóta javították, de hát egy hónap alatt csak sikerült, remélem. Tényleg az a quest akkor még el se kezdődött, csak jöttek a lovagok, és akkor mentünk volna a városba, és beszart a játék. Folyamatosan kikresselt a cinematik közben. De nem segített rajta a múltkor Jesus semmi. Folyamatosan kikresselt a cinematiknál. Vagy befagyott, vagy nem tudom, kifagyott, vagy nem tudom, de valami nem volt jó neki. Jaj, de ez a szemüveg! Tényleg? Igen, ezt már meghallgattuk szerintem, vagy 20-szor. Slayer of monsters and all evils nefarious. Ja, Istenem. Pray, emperors never free. Come, shall you? Might be the most most some sketches drafted from description. How many? Two. And it elfogadjuk. You can, so you, we must set off at once. És nem fogunk harcolni. Tucson! Na, srácok, szorítson mindenki, mert hogy nem lesz jó. Akkor muszáj lesz fortizni. Nem tudom, Anika. Fogalmunk sincs. Szurkolunk neki, hogy betöltse. Gyerünk, Tucson! Meg tudod csinálni. Remélem bugos, de gonosz. Figyeljetek, tölt. Nem emlékszem már múltkor, mikor szaródott el minden, de... Eddig jó. Nem a cinematik közben fosott be amúgy, nem is a töltés volt neki a probléma. Szia, Krisz. Hát az nem hangzik jól. Hát, jajjaj. Végigment a csíkes dead. Most még Látok, ez bejött már? De ez már bejött? Nem, vagy nem jött be? Nem tudom. Nem, ezt tudni nem láttuk. Ez nagyon zöld és nagyon szép. Na, megjavult. Látjátok, megérte várni. De rohadt jól néz ki. Ez az egész DLC... Ez az egész város meg terület, ez a DLC-hez tartozik? Mi az, hogy a game úgy segélyen? Milyen game ez, hogy a game? Ajaj! Júj! Az mi? Jaj, szegény lovag, ne, az helyes lovag! Ne! Ez az! Agyonverte a malom. Azt figyeld, micsoda ügyes úriember. Ne! Segíts neki, Gerált! Segíts neki, jaj, de csúnya! Az igen. Igen, az egész, de durva. Menő. A kateget átírtátok? Srácok. Nem láttam. A chat. Milyen bolond csapka van rajta, vagy ez mi a szar? Jaj. Egy pillanat.
Nem tudom, hol szoktam lenni, szerintem itt jó leszek, nem? Itt alul kitakarok valamit ezzel a... Igen, eléggé, várjatok. A minimap? Várjátok, most csak nézem az overlay miatt. Oké, akkor... Na. Nem tudom, ide rakjuk. Ott jó. Hát nem lesz jó, várjátok. Még egy kicsit lejjebb. Így. Az a baj, hogy már azt se tudom, hogy mi mit csinál, meg ilyesmi. Srácok, amúgy útban vagytok. Az igen. Jézusom, golya. Góliát, amúgy. Golya. Együnk egy kis kenyeret, meg fecskét. Majd a srácok megoldják. Nem tudom, amúgy elég FPS droppos a történet. Menjetek már előlem, hát nem hiszem el. Majd ezt átállítom csak. De még ki is volt tetoválva? Mi a szar? Big beast. Tackling it single-handed? None too wise. Neither is love born of wisdom, Witcher. So, Guillaume, outfitted. Which fair damsel inspired you to vow to kill that filth? The most beautiful among them. Oh, Istenem. If he wishes to guard her name a secret, he need not reveal it. You I do not know, sir, nor seem you a knight, yet still I am profoundly grateful, nay, indebted to you for your succor. This trophy, sir, is yours. Ja, azt hittem azt mondja, hogy ez a trófea nem a tién. Jobb alul. Hát amúgy ott is jó, nem? Szerintem ott nem takar ki senki. Semmit. A giant this close to human settlements? Strange. Well, that was no ordinary giant. His name was Goliath, rumored to have been a knight once, but one who broke his vows. For this, the Lady of the Lake transformed him into a wild giant and banished him into the Gorgon Hills. So he came back down? Why? Several times each year, hunger chased him into the lowlands. Goliath had killed and devoured many shepherds. Guillaume's hunt served a noble cause. Rohadt jól néz ki ez a hely. It's a tale for more agreeable environs. I'll take the trophy. Why not? Could find someone who'll pay to buy it. Put up a good fight against the giant. Got experience battling monsters? None. In Tucson, we mostly chase bandits. But I vowed I'd bring my heart's champion the head of a monstrosity, as the famed Gottfried, known as the Giant Killer, did. You don't mean to hunt the beast, I hope. The matter's best left to Geralt. Another challenge awaits me. So Iron. Yet if Geralt is to hunt the beast, he ought to know. It struck again. Olyan, mint a cofomat folyamatosan fújná a szél. It washed up in the meander by the cockatrice. Damien Delatour's guardsmen are there already, securing the area. Securing the area? Better go there now before they trample any tracks, manhandle any evidence. Set forth then. I shall ride for the city to inform her gracious magnificence that Geralt has arrived. We'll meet later, near Guillaume's tent at the tourney grounds. I shall take you then to see her grace. Erősek a színek itt rendesen.
Jól lenyakasztuk. Szerintetek hogy fut a game? Hát a trófeához az szokás. De rohadt jól néz ki ez a hely még mindig. Ez eddig a legszebb terület. Ja, ki se fosztottam. Tessék. El is felejt. Ó, nézd meg, répa, teli lettem. Rohadt életbe. Jól fut? Jó. A gondok ásója. Ki kéne dobnom pár cuccon. Jaj! Hát hogy néz az ki? Újra fújnak ezek ki. Ezekben amúgy miért nincs cucc? Brave kid, Guillaume. Parmanin oversaw his upbringing. Guillaume is his kin. Full speed ahead. Nem tudom, nekem kicsit olyan szarnak tűnik. Nem? ...20-30 óra a takarodj, ez biztos nem játszom ki a márciusban. Jézusom, ez nagyon sok. Jézusom. De nem akarok egész hónapba vicserezni amúgy. Can't get used to the way you knights talk, especially how you switch back and forth between flowery and, well, near normal. We are knights errant, in the service of her gracious magnificence. When we appear in her name or speak on her behalf, we are bound by tradition. Hol? Going. Hogy lóbálódzik a coffunk. Jobbra-balra. Köszi. Szégyen fogja érni. Hát engem aztán nem. No one here. They must have removed the body already. Let's look around. Make sure they didn't miss anything.
Nincs semmi gyanús, haver. Ja, mégis. Hobnailed boots, multiple sets of prints. Köszi. Ducal guard, clearly. Let's see where they went. Ez a Rivelio az minden játékban elkiállna. Azt mondom. Walked along the shoreline. Perhaps the body lay on the bank. Jaj, ne. Careful. Anything taken by the current ends up in these shallows. Yes, the stench is fierce. Jaj, de jó. Jó kardot vettem elő egyáltalán? Menjen már! Rohadt életbe, a biztos vízbe. Mert azt sem tudom, hogy melyik kard melyik. De melyik van az emberek ellen, meg melyik a szörnyek ellen. Jézusom, ez robban is. Az oké répa, de az egyes kard vagy a kettes kard? De szerintem ez van a szörnyek ellen, vagy nem? Nem tudom. De nem van, valamelyik jobb az emberek ellen, nem? Ez mekkorát robbant, te jó ég. Na jó, hát ezt ki nem lootolnak el a szarnak. Blood. Guardsmen pulled these nets out of the water, then cut the mutilated body free. Vimarkatos az ezüst. Oké. Akkor jót vettem elő. Thank you. Look at the rut. Guardsmen left this site by boat recently, probably to transport the body somewhere. Ó, de szép. Silk kerchief, monogrammed DLC. A noble's accessory, clearly. Be nice to know where they took the corpse. What now? This isn't the site of the murder. We know that. Current brought the body here. Corpse got caught in the nets. Guardsmen pulled it out, put it in a boat and took it somewhere. Na, azt mondjuk. Need to find out where. I'd like to look at the corpse before it starts to decompose. The inn. Its patrons must have seen the guardsmen, which direction they took. We should ask there. Seems we've got ourselves an audience. You think this surprising? The locals will tell the children of children they do not have yet. Jó van, Conti, hát tudod, hogy én mennyire értek hozzá. Nekem mondhatod. One thing. Found a handkerchief in the water. Monogrammed DLC. Mean anything to you? Delacroix? It cannot be. Was it he the beast slew? Seems so. Knew him well? Long past. We were close friends once, but our paths diverged. He was a man of extremes, standing by his companions no matter the odds, fighting his foes to the bitter end. Foes? Nagyon jó. He did, but I do not see what that has to do with the beast. Ah, Geralt, you've struck a raw nerve. Memories of a time long past, to which I'd rather not return now. I understand. We can talk later. Let's go to the tavern. Let's go to the tavern. Barely got back to Tucson. Ígyunk egyet, ránk fér szerintem.
Yep. De kajakat 50 000-szer jobban néz ki ez a... Ez ilyen kis tündérmesébe illő hely. Hogy kocog? Once you have finished examining the corpse, be sure to report to Anarietta. Anarietta? Her Grace, the Duchess. Itt nem, tehát nem normális színvilág van. Mint a filter lenne az egész DLC-n. We address each other by our first names in private. Never in Pomrin's presence. Hónapok óta ki van tikkad, az nem igaz. A watering hole for traders, smugglers, boatmen. But you will find no better crayfish chowder in all Tucson. Jó napot! Nemes asszony. Hogy sandít Geraltra, azt látjátok? Úgy tesz, mintha olvasna, közben nézi Geraltot. Vagy nem minket nézel? Mit csinálsz? Hát de, a fenéket, nem minket. Hello? I beg your pardon. Do you seek someone? I beg your pardon. Do you seek someone? I beg your pardon. Cuki amúgy a ruhája. Lehaljasodás. Mi az, hogy is? Mikor aljasodtam én le? Hát miről beszélsz? Naught else, Sir de Peyrak-Peyren. I see time has not dulled your senses. We would be honored if you would join us. Your companion as well. But why do I not detect even a whiff of crayfish chowder? De ez répa, ez régi időkben ez semmi. I reckon you've not heard. Régi időkben, de ebbe a világban inkább unna. I awoke at the crack of dawn, as I do each day. But when I looked up, I beheld a blood-red sky. This corpse is precisely... Buja gondolatok! For the man whom you've invited to join you at the table was summoned from a far-off land by her gracious magnificence. He is tasked with tracking and killing the beast. We invited 2 men to join us, yet since Sir de Peyrak-Peyren in temperament is more akin to hare than hound, I surmise the other is the hunter. With whom do we have the... Hát ismerős nekem ez a csávó. Name's Geralt. A humble introduction. You've clearly not tarried long with Sir de Peyrak-Peyren. Spare us the petty insults. Geralt is a master of the witchering trade. He has questions concerning the beast's last victim. I was the one to find the corpse. The sun had just risen when I awoke, sat straight up in my bed, looked out the window, and beheld a sky red as blood. Ask Geralt, please, or we shall be here till winter. Úgy kérdezek én erre. Know where they took it? They ferried it across, then loaded it on a cart and Kordéra hauled it to a cellar rakták. at Corvo Bianco to keep it cool, see? What? Why, Corvo Bianco is Baron Russell's estate. When he learns they've turned his cellar into a morgue, he'll set his hounds on them. While you were gallivanting about the north, his vineyard was auctioned off. Who was that? Woman who just left. Didn't see her before. Didn't notice her walk in either. Doubtless Linnis, the innkeep's daughter. But hold, Geralt, because this is an outrage. Russell's vineyard was auctioned off? Inconceivable. It is no secret the Baron had gambling debts up to his ears. It finally came time to collect. His creditors auctioned off his property. The Ducal Chancellery bought it, in fact. Russell now bunks with his brother in Vicofaro. I told Russell he'd get his comeuppance. How long can one draw on past heroics? His creditors must finally have defined that his promises meant nothing. Such are the times. Today's knights are pale shadows of the heroes of yore. It's true what they say. God sent the beast to punish us for straying from the old paths. Ez a sapka. Thanks for the hospitality. Time I examined the corpse. Corvo Bianco lies a short way from here, near the tourney grounds. Just follow the road and you'll arrive.
Not coming with? Oh yeah, duty of some sort calls. Some sort? Her Grace bestowed a great honor on me, even before we departed for VALAMI. I'm to play the hare during this year's game in the palace gardens. When you see me in my costume, you will wet yourself laughing. A little tempted to ask a few questions, but it sounds like a long, complicated story. One involving lengthy digressions into local history and tradition. So, see you later, Milton, and good luck. Miltonka. Na. Milyen cipője van? Jaj, de fúj. Fúj. Nem tetszik. Itt melegszik, érted, a tűznél, amikor itt gacsarohasztó meleg lehet. Menjél arrébb, nem is asszonya, neked nem kell ezeket olvasgatnod, köszönöm. Hogy úgy. Jaj, de megijedtem, hogy mi a szar csinál. Oké. Na mutassa csak, merre kell menni. Oké. Sounds like a fight. Have to hurry. Jézusom, mik ezek a hangok? Give me it all. Damn it. Killer must still be here. Iúj. In the cellar. Gotta be. Jobban leszel? Mi a szar? You. Saw you at the inn. Why'd you kill these people? Clearly wasn't for their blood. We don't have to fight. Mivé fog ez átváltozni? Jajjaj. I cannot let you leave. Ó, remek, hát ez zseniális. Buksa! Másik formátban szebb voltál, nem azért mondom. Au! Hello? Kibelezett hal, fúj. Jézusom! Itt amúgy nagyon csúnyán szörnyet fogok halni.
Tök jó az a zene. Az a baj, hogy szerintem... Ja, de? Még volt egy kis HP-m. Hoppá. Léptem a játékból. Ó, hogy rohagy meg! Mi a fos? Nyilván. Aj, nagyon félek, hát nem hiszem el, hogy nem tudom megsebezni. Ott van, ott van. Nyilván, nem érem el. Nyugi, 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 nyugi. Csak! Kicentiztem. Stinks. Waterlogged. Both hands amputated. Body was quartered just as I thought. Ahogy sejtettem, igen. Velünk is megosztanád? Geralt. Mire gondolsz? For some time. Head swollen and something took a few bites out of it. Something in the throat. A pouch bulging with coins. A kezén volt valami gyűrű, azt... Nilfgaardian florins. Azt kellett neki, nem? Several different provinces. If the murderer did this, means we're dealing with a sentient thinking beast. Body was chopped up after death. Blows struck with great force, but bones sliced through, not crushed. Creature that killed him had long claws, sharp as a witcher's blade. First sank its claws into the victim's heart. No Bruxa did this. Ow. Third hand. A spare. Except it's clearly not the victim's. Guardsmen must have not noticed it as they picked everything up. How's this possible? Still warm. Blood still flowing. Several monster species can regenerate. Never heard of that happening to their severed limbs, though. Ugye megtámad, Jézusom! Seeming completely alive after so much time. Examine the tissue more closely later. Might learn something. Nem raknám zsebre azt a szart. So, murderer was clearly a monster, but not a Bruxa. Ja, Bruxa, nem is Bruxa. Bruxa. Na, nem baj. Why the hell's it still warm? Now, pouch shoved down the victim's throat. What's the significance? Mennyi kérdés, Geralt, mennyi kérdés? Válaszolj meg legalább egyet. No answer so far. Need to know about the other. Megtaperol? Hát... I'll ask Palmerin to get me in to see the. Hát tényleg oda zsebre rakta Geralt, lennék a kész helyében. Fú, basszus, de nem tölt semmit.
Mi lenne, hogyha... Látok, most így akartam. A küzdeteimet úgy is újra kell tölteni. A nehézség az hol van? Most nem tudom, hogy mire van állítva. De mivel a meditálás nem tölt HP-t... Nem tudom. Nem akartam lejjebb menni, vagy könnyebbre. Csak meg akartam nézni. Játékbeállítások, de olyan nincs. Játékmenet van. Ott van. Oké. Okay. Csont zene és a patak a vér. Yeah, faster, faster. Menjél már, keszeg! Jaj, milyen aréna van itt. Ez csak piac? De ott bent valami aréna van. De várjátok, én nem akarok bemenni, hát nincs HP-n. Hogy fecskézek egyet, 2-3-at, és aztán meditálok, újra töltöm. Várjátok, amúgy kéne eladni. Kereskedő, nem tudom. Hát nem. Nincs ott a kis eladó jelecske. Mindjárt kapok egy jó főzetmérgezést. Jó, akkor most még meditálunk egyet. Lehet fájtolni kell majd? Igen, azért akartam feltölteni a HP-n. Ja, nem is itt kell beszélni rajta. Need to speak to the Duchess urgently. All right, you scamps. Store is done. Go find your parents. But the Pomerine, what about the story of Rittik and the dragon? They're tales for another time. But take a good look at the man who stands before you now. This is Geralt of Rivia, the master witcher who lent his valiant hand to the defeat of the giant Goliath. Bagovér az. Master Witcher, is it true virtue always trumps villainy? Hát... Not always. Could go either way. Sometimes virtue wins, sometimes villainy gets the upper hand. Still worth being good. But why? If it doesn't mean you'll win. Palmerin's story. Think back. A decent man attracts other good folk, makes friends he can count. Nem hazudhatok a gyermekeknek. Well, you can only count on other rogues. And who would you rather have for a friend? A man of virtue? I must agree. Now, that will do for questions. Go find your parents. Her Enlightened Highness has doubtless arrived at the tourney grounds to watch the battle in the arena. If we hurry, we'll be in time to speak with her. De amúgy itt folyamatosan tehát ott volt a Góliát, ott volt a Bruxa, most itt ez a szutyok, aréna. Nem tetszik ez nekem.
Mi azt hittem már, hogy itt varázsol. Az mi a fene? Whatever is the problem? The beast is a gift from the Emperor, no less. Pont én mondanám, hogy nem kéne így kínozni, hát. This is dangerous. Bells on its tail aren't enough. I saw a spectacle of the sort at the arena in Nyestiii. There, a knight entered a Shelmar with bells on its tail. Might have gotten lucky. Shelmar might have been lame. Who knows? Kövess. Witcher has a real chance against a healthy Shelmar, and that's not even every Witcher. Besides which, releasing a monster that dangerous in front of a crowd, plain irresponsible. Who's going to fight the beast? Guillaume, the young man you met. Yeah. Mentioned he promised. Oj, a pojáca itt fog megdögleni. Great love demands great sacrifices. Hát jó. Let's go. Édes jó Istenem, a hőszerelmes idióta. Ez a legjobb válasz ever? Na. Így most meg is nézzük a küzdelmét, vagy halálát, vagy nem tudom. Jaj, a pojáca. Majd be kell ugranunk, megmenteni, fogadjunk. Szerencsétlen. Meg most már tudjuk ki a szerelme. Az igen, a hercegnő, hogy néz ki? Hát rohadt szép. Hát rohadt szépen megcsinálták. De a Vivian is szép volt. Jaj, de ronda basszus, de csúnya vagy! Önmagától elesik. Szegény. Na, nincs több csengő. Most ez mi volt? Most ez mit tapsol? Minek tapsol? Hát nem csinált semmit a csávó. Jaj, nekem. Ja, már lejöttek a csengők, nem? Aha. Véged van, gui-mui. Véged van. Ott rektál szarrá. Úgy kell neked. Ouch. Nyakát törte? Na, tudtam, hogy beugrik. Édes jó Istenem, Gerált, hogy mindig komolyan szerencsétlen dögött, meg megőrülök. Ennek tudja, hogy nem árt. Várjátok? Nincs Bestináriumot nem tudok most megnyitni. Ó! Oh! Hát ez nagyon fájt amúgy. Nem tudom, mi kéne, ard mondjuk, hogy fellökjem, és akkor a hasát lehet ütni. Jaj. Most amúgy miért nem volt dupla HP-m? Ez mitől függ? Hogy ugye kiszedtem meg azt a képességet, hogy ha meghalok, akkor újra töltődjön, de akkor azt nem értem, mitől függ. Nem tudom. Jaj, de sokáig tölt. Jaj. De nem lehet megnyitni most semmit. Nem igazán. Atyavilág, mit tud ez a bestia.
Charmander. Salamander. Jézusom. Nem akarsz felborulni? Basszus. Hát ezt nem igazán lehet. Amikor gurul, utána így neki csapódott a izé... Az most meghalt? Meghalt a csávó. Jézusom, mit sebez. Halmerin Launfal bárója, hát az úgy kifingott, azt amúgy meg kellett volna védeni? Nem, nincs ott, hogy meg kell védeni, csak hogy győzzem le ezt a sündisznó kőhátút. Ez olyan, mint egy árvadilló. Megkövesedve. Nekem. Nem tudom, mi a taktik, mert annyi mindent nem csinál, tehát... Mikor kezd el gurulni? Gyere! Gurulj már! Báró! Hát az axi. Jaj, de olyan aranyosan védekezik, chat! Olyan cuki. És mi a... Nem akartam fotizni. Nincs kajám. Erős mérgezést kaptam. De azt véletlen nyomtam be. Nincs HP-m, hülye vagy? Mikor kapta le így a HP-mat? Úristen! Le papillon, hallod? Mit szónokolsz? Rohadt életbe. Hogy? Villámtüzet. Azt nem kellett volna most meginni akkor ezek szerint. Oh. Jaj! Jaj. Na most megnyitotta a besíromat, várjatok. Mi a neve ennek? Valami S betűs. Vajon benne van? Itt van. Számumbomba, reliktumolaj, árd. Hát árdolni próbáltam, pedig az volt az első ötletem, hogy fel kéne lökni. Földjön számos nagyon különleges, félelmetes bestiának ad otthon.
Számom bomba, reliktum olaj. Számom reliktum. Számom. És reliktum olaj. Reliktum, reliktum. Lehet, hogy nem tudok csinálni. Júj. Hát nem tudok. Fagyöngy, nincs fagyöngyöm. Fagyöngyöm, nem baj. Nem látok? Akkor... Ezt kéne beállítani. Várjátok, ezt hogy rakom oda? Így. Én nem ezt akartam, lol. Várjátok, azt sem tudom, hogy ezt hogy dobom el. Majd most meg kéne pusztítani. Ne! Majd ezt nem tudom kikerülni, hihetetlen. Na várjátok. Ezt most már nem tudom beállítani? De tudom. De mivel dobom el? Úristen, nem tudom, mivel dobom el. Így. Jó volt. Most sebezte valami? Úristen. Júj! Ah! Basszus, és így felé ugrok. Felborult, üssed! Ott mi történt? De... Nem fordulunk soha, hogy jó legyen. Új, felborult gyorsan! Üssed! Hihetetlen. Hagyjad azt a szerencsét! Én onnan mennék, haver! Palme! Menj már onnan! Hülye vagy! Még épp, hogy túlélte. Ez komoly, túléltél 0 HP-val? Fúj, de ronda. Witcher szakiparos, értitek? Witcher szakiparos.
gasps of life seep from the beast. Master Geralt, do what you És must. főzetmérgezés. Finish the deed. Megkíméljük. Monster's no threat. No need to kill it. A victor may always show mercy. It is his right. Long live Geralt the Merciful! Pikeman, see to the beast. Ne! Most leszúrtál? Mit csinál? Vagy csak... Nézd, már túlélt a főszerelmes. Amúgy a báró az mindenképp túlél, ha meg is hal, vagy... Not hurt at all. Vivian? Hát Vivient fújhatod. Nézd, hogy levonultak. Jaj, Istenem. Geralt, we must Így. talk. Vivian. You shall talk later, in the medic's tent. Geralt, magnificent, breathtaking. Your Grace. We knew that to summon you was a brilliant idea. We are delighted, ravished to have struck upon it. And I'm truly honored. See to our young hero. Hop, hop, for we must make off. Hop, hop. We should talk. We had been long awaiting your arrival, had nearly lost hope. Then suddenly, that entrance, so spectacular. Beszólunk neki. Shaelmars are dangerous creatures, even to knights in full plate armor. Nonsense. In Toussaint, knights have battled beasts for mere glory since time immemorial. True. Guillaume suffered a few bumps, scars, and bruises, but in return gained eternal glory as he who slew the monster. Hogy mi végzett a szörnyel? The crowd say the Shaelmar had vaulted into the stands. Would have been a massacre. Geralt, though we value your fortuitous intervention in the arena, we would remind you your services have been retained, and as shall soon become clear, you will be generously compensated. Hagyni kellett volna, hogy felkoncolja itt az embereket. Aj. Your Grace, my contract. I'd like to discuss it. Naturally, but not here. We shall need Damien. He led the investigation pending your arrival. But wherever could he be? Come, we must find him. Tök jó a haja. Milyen virágok voltak ott a páncélján a csávónak. Tell us, have you come alone? Or did Viscount Julian accompany you? Wish to see Dandelion, Your Grace? Yes. I mean, no. Yes. But solely to tell him we regret. Yes, deeply regret rescinding the death sentence we so justly handed down upon him. If we could turn back time, we would make certain he sat in a tower till he rotted. No, we would ensure he was broken on the wheel, then drawn, hanged, and quartered. Ok. Ah, the very man we would. De várjatok, most ő miért utálja Dandelion? Damien Telatour, captain of my personal guard. Your Grace, Witcher. Greetings. Sorry to have to tell you, but the guardsman handling the last victim's body... I know already. The creature in the cellar of Corvo Bianco. Was it the beast? No. A bruxa, a kind of vampire. Not the beast, but tied to it in some way. You know this how? Through careful analysis of the evidence, both on the riverbank and at Corvo Bianco. Do you mean to insinuate the investigation thus far has been Igen, sloppy? arra, pontosan. Insinuates nothing of the sort. Pontosan erre You must céloztam. listen to him attentively.
Bénák vagytok. Dandinak vannak ügyei, igen? I examined the body of the beast's A last nőt victim. sábász Might have mindenségé. found something. Need to analyze it. A quiet place, that's what I could use most right now. And maybe the help of an alchemist or a mage. Also like to hear all you know about the previous victims. Take it Sir Delatour's my man for that. Firstly, call me Damien, please. Secondly, you should know I spoke against summoning you here. I've heard much about you. You bring trouble, or thus far have, always. And we've enough trouble as it is. Yet we are capable De of hát defeating Vivi, the beast on nem our own, Vivi, a without an outsider. Csaja hívott ide minket. I've no doubt about it. Damien, we settled the matter of the Witcher's employ some time past. Definitively. Since you have broached it nonetheless, let us discuss Geralt's pay. Are the legends true? Do Witchers usually demand that which you find at home, yet did not expect? Annarietta? De fura van. A Witcherek rendszerint olyasmit kérnek naponta látható, mégis meglepő. Mi a jó, büdös, találós kérdéses, talányos mocskosság ez? Hát most erre mi? Igen, nem mindig. Azt se tudom, mit kérdezett. Hogy mire kérdezett rá. Búzódik a hájad, Annarietta. Nem tudom. Yes, Your Grace. The law of surprise. Time honored. Anna Harriet. We shall be content. The surprises we encounter on a daily basis would be of no value to one such as you. What awaits at the palace are edicts to sign and portraits of suitors from far-off lands. I fear you would find little use for either. Thus we've decided you shall receive the deed to a vineyard, Corvo Bianco, and the sum of coin. You will doubtless Corvo consider Bianco this pincészete? Title to the vineyard shall be given. Egy szőlőbirtokos viser? Hallottatok már ilyen? Lodgings while you hunt. The coin, however, will be yours only once you have slain the beast. Lovely, generous gesture, Your Grace. Corvo Bianco. Isn't it the duchy's temporary morgue? Is it now? The Chancellery's bungled things again, we fear. Not to be left unsupervised for one. Nekünk adott egy teljesen hitvány dolgon. Should present minimal problems to a witcher. What's more, nothing enhances a wine's reputation better than a grim legend. Thank you, Your Grace. I accept the contract, of course. But as I said before, I'll need some information. How'd it start? Who was the first victim? Crespi was the first to die. He was famed once for his many glorious tournament victories. Then he grew old, hung up his sword, and took to winemaking. Crespi was not loved by the wine merchants. He was ruthless in business and thought to cheat many a time. He asked us for a dispensation from all court ceremonies. We did not grant it. I could not. Once you've taken the oath of a knight, you remain a knight till death. How'd he die? Where'd they find the body? Quite unusual, the circumstance. He was at a feast when suddenly one of his fellow feastgoers noticed he was missing. The town watch found him an hour later. On his hands and knees. De akkor az miért volt a szörnyeteg? His sword hanging from his neck. He had died of wounds inflicted with claws, not a weapon. Blows of great force. So he died suddenly, but the body was on its knees, meaning someone posed it. So it seems. Oké. Csináltad a tablettás kocintóst a pincében. Nagyon jól hangzik. Minden vágyam. Ahol nemrég harcol... Ja, hogy azt kaptam meg. Hát az nem kell amúgy, na mindegy. Ja. A buksával. Figyeljetek már. Nem köszöntem meg szerintem a subgiftet Varumnak. Varum, nagyon szépen köszönöm a subgiftet Viktornak. Édes jó Istenem. Nagyon szépen köszönöm az ajándékozást, és ne haragudj, hogy nem
Nem köszöntem meg, szerintem nagyon benne voltam, vagy fightban, vagy storyban, vagy én nem tudom, de nagyon szépen köszönöm. Sajnálom, hogy ilyen bunkó vagyok és figyelmetlen. Subdrift. Criminals fear the beast. Telling in a way. Take it you've excluded the possibility that Ramon died at the hands of these bandits. Do you believe me an amateur? Not hands, but claws killed Ramon Dulac. The wound was deep, clean. His body was found in the Ne, Varum ugye nem sértődte meg. A pillow placed under his head, and his sword replaced by a bed warmer. Ramon Dulac, a knight who but a dozen years past was an advisor to our father, the Duke. Someone went to a lot of trouble to make him look ridiculous. Maybe revenge was the motive. It's not out of the question. Dulac had shady dealings with the criminal underworld, but no one ever came forth with concrete proof of any misdoings. Meglett korú lovag? Mi az, hogy meglett korú lovag? Fék szeretetet küldött az... És itt azt honnan tudod, hogy fék? Meglett korú. Én ezt még sose hallottam, szerintem. Meglett korú. The same could be said of the third. Sir Delacroix was wont to claim that in modern times knights face new challenges, enterprise being the latest addition to the chivalric virtues. He made a veritable fortune in the grain trade. Palmerin even nicknamed him Sir de la Stinch. Found a coin pouch on his body. Contained florins dating from various times, hailing from different provinces of the Empire. Delacroix loved coin, true, but had no patience for numismatics. Delacroix. Elég régies, de valid. Aha, meg lett korú. Most tanultam valamit. Places under extraordinary circumstances. Seems the murderer, whoever or whatever it is, has some meaning to convey. These were honorable men. We are horrified by the disdain, the disrespect with which they were treated. These were knights of Toussaint. Blast it. Might be the point. From what you say, none was a model of virtue. Ever considered that's what the beast's trying to draw attention to? All the murdered men were knights who swore fealty to the 5 chivalric virtues. And even if Knights of Toussaint swear fealty to what virtues exactly? honor, wisdom, generosity, valor, and compassion. 5 virtues. Why are they so important to your knights? Strange question. Your Grace, forgive me. I'm a foreigner trying to understand another land's customs. You are forgiven. According to legend, the virtues we cultivate were bestowed upon us by the Lady of the Lake. How we truly came to espouse them, none remember. In Toussaint, we believe men of low birth should be simple-hearted and obedient. We expect much more, however, of our knights. They are to be soldiers and courtiers, lords and servants. Thus, the need for clear moral guidelines. At the time of his dubbing, a knight vows to demonstrate throughout his life honor, wisdom, generosity, valor, and compassion. Okay. Beast seems to be pointing up moral decay, denouncing it. Victims were all humiliated. Might have been murdered to emphasize their lack of specific chivalric virtues. Honor compromised by the pillory. Wisdom by ridicule. Generosity by a coin pouch shoved down a throat. It seems to fit, true, though not perfectly. Can't discount the theory if it's on the lips of everyone in town. Say our reasoning's right. Next murder will be just as showy and denounce the victim's lack of the 4th virtue, valor. We can also assume that victim will be an elder knight. Let's think. At the moment, all the knights are either at the tourney grounds or in the palace gardens. Our annual hare hunt shall begin there shortly. Have you heard of the custom? Milton mentioned something. Seemed excited to prance around in a bunny costume. Not sure why. Hang on. Strange circumstances. A knight advanced in years. The famed cowardice of rabbits. Could it be that simple? Is Milton de Peyrac-Peyren the next victim? Milton also knew Delacroix. Told me so down by the river. Oh, szegény. To miss something so obvious.
The Peyrac Peyren, Crespi, Delacroix, and Delac formed a knightly team. It was years ago, but... Ajaj. They were a team. Nem spórolt a hölgyes minket, de nagyon jól áll neki, nem? We often witnessed him turn to them with delicate matters. Later, their paths diverged. Unlikely to be a coincidence. Beast must know it too. It's a lead, I'm sure. Your Grace, we need to find Milton immediately. Rather problematic. You see, the garden entertainments are due to start, and he's disguised as the hare, hiding somewhere, waiting for some tipsy courtiers to find him. The hare's hiding place is a carefully guarded secret. We must call off the game at once. First and foremost, we must remain calm. Damien, order the garden searched immediately, but discreetly. By no means can we disrupt the festivities. Panic will only incite the beast to strike sooner. Hol marad így a természetes szépség? Szerintem ő smink nélkül is szép lenne. A murder is out of the question. I will not allow it. Not near my palace. Hát hogy néz neki egy smink nélküli királynő? Ne haragudjatok már, de... Vagy hercegnő, királynő, nem tudom. Kell a smink néki. Státuszszimbólumát. Státuszszimbólum. Mi a szar... Pont most beszélek itt az Na jó, mindegy. Hagyjuk. Mindegy. Tépjed le a szoknyádat, persze. Jó van akkor. Your Highness, Mind it doesn't get wrinkled. Na, rajta van sok smink. Mi a szarért nem akarta odaadni? Ha. Meg akarta tartani a ruháját? A ruhadék. Ó, jaj. Rögtön a közepiben. De rohadt jól néz ki, srácok, úristen, de rohadt jól néz ki. Hogy lavagol már ő felsége? Kétszer elütöttük, jój! Mekkorát kapott. De szép srácok. Ez most konkrétan olyan, mint hogyha bugyiba lenne? Amúgy, vagy... Mi a fene? Nem az ő napja volt. Köszi a követést. Rohadt jó, a zene. Úristen, úristen! De rohadt szép. Mindenki ki van kenve rendesen. You will get hold of the unicorn horn and the golden fish, while I nab the phoenix egg. That will be quickest. The unicorn. How do I catch it? It's terribly skittish, true, but I'm sure you will find a way to earn its trust. It runs around over there, look. Golden fish. Do I need a rod or a net? Please, Geralt. It's not a real fish. Look there, towards the water. See the lights? The hunters are trying to hook the fish from boats. You must simply dive in and find it. Milyen quest ez?
The golden fish and the horn both contain things or clues that will help us find Milton. Once you have fish and horn, find me among the other Phoenix egg hunters. Köszi a Clear? képet. Then let's get to it. Banquets and wine are rather suited for pleasant mirth. Élnék ebben a várban, kastélyban. Egyébként, jaj. Anna Henrietta. Mi volt az a visítás? De várjatok már, én ezt az unikornist akartam. Ó, Istenem. Dave 87-10-30, nagyon-nagyon szépen köszönöm a feliratkozást, üdv a keteményesben, nagyon szépen köszönöm a támogatást. Hello, hello. We would not be in this predicament, dear sister, were you still a virgin. Ez volt az, aki alig adta oda azt a ruhát. Hush, or you'll spook the beast. We shall try the sweets. Hey folks, gonna have to ruin your fun. Sorry. Who's that? Hogy rá van rakva az a szar. Gyerünk, Gerált, ügyesen. Okosan. Jaj, de béna vagy, Gerált, jaj, de béna vagy. Kocka cukor kell ide, kocka cukor. Keresek csemegét az egyszarvúnal, jó. Elveszem itt. Valaki édességet említett, nem lett? Perhaps we should try to hook the golden fish. Think unicorns, rainbows, little girls, sweets maybe. Ja, elloptuk a kajájukat? Hát leszarom. Viszlát. Oké. Damn, doesn't have a sweet tooth. Damn it. Nem lehet lerakni ezt a illatos tortát? Vagy Gerált, edd meg te. Mint eddig nem lettünk volna tolva, jó? Gondolom ez ilyen direkt ilyen idegesítő quest, de ezzel meg tudom nyerni magamnak? Vagy kéne mást keresnem? De ezt most le se tudom tenni, szóval... Damn it. Ezt csináltam majd örökké? Nem tudok futni. De nem vagyok leterhelve. Ezt kijelezni. Nem? Ki kéne, hogy írja? Illatos torta, de milyen jól hangzik már. Azt írnám, hogyha túl lennék terhelve, nem? Áú! Szerintem ez csak a quest miatt van. Nem mondj backseat-et, Iron, ne. Nem akarok.
De ezt most... Nem akartam meditálni. Úristen, na mindegy. De... Na jó. Te rohadt jól néz ki. Éjszaka is. Old game's not likely to tempt a unicorn. Hogy eszi a bagettet? Crispy apple. Na, az alma lesz az. Like any other damn horse. Perhaps we should try to hook the golden fish first. It's Victor, Countess Noturna's steed. It's Victor, Countess Noturna's steed. Azt hittem már tudok futni, de nem. Na mindegy. Ráérünk persze. An apple. Yum yum. Easy. Gardens are huge. Be better off on horseback. What is they call you? Gervant. Na, és akkor most van egy unikornisunk. Nem tudok ezzel vágtatni? Tök szép. Pacika. Golden fish should be easy to spot once I'm under. Mi volt az a hang? De szép ez is. Amúgy le kéne váltani keszeget. Ezek már megint itt vannak. Menj már arrébb. Hoppa. Hoppa. Did someone just dive in the water? Perhaps that's the way to do it. Sure. Swim on, good man. That is not allowed. It will not do. Tofu vagy mi? Amúgy pont arra gondoltam, Iron, hogy ha már Witcher, miért nem axisztunk, vagy miért? Na mindegy. Amúgy esküszöm. Erre gondoltam, de... Hogy mit kell itt almával oda csábítani? Nem néztem be meg az összes... Chat. Jött még vannak kifele. Oh. Már épp majdnem megfulltam. Hát nyilván az utolsó volt amúgy. Hey, wait. Stop. It's important. King Cormorant, sire, accept this offering we bring. Prithee cast upon us your merciful eye and bear before us its secrets. Ellopta előlünk az aranyhalat. As the moon is heavily coursed up trace, in my domain I await that moment of grace.
When a soul of good or ill repute brings me De ott mászok ki! fitting tribute. Lol. A key. Azt hogy elvette és szép. Bombotched wretch! He's ruined the game! Disgraceful. Don't cry, dear. The Duchess will hear of this. This is an outrage. Viszlát. Úristen, de jól néz ki. Húsan. Elvették. Alig tudtam kiolvasni répa ezt a szart. The light, it's positively useless. She can't possibly see. Give me it all. Master Witcher. Tudnak szenvedni itt a járók előtt. If you please, Your Grace. We do not please. We act out of the highest necessity. All shall be explained later. But it's against the rules. I am the rules. Geralt! At last. Got a key and a clue. And I've another. Show me yours. Who wrote this drivel? I begin like a groan, hollowed out with ease, then end like a mouse with a head of hard cheese. Hövegesen kezdém, mi kiüresült legott, s lett, mint az egér élte, mi sajtba fulladott. Aha. Egyértelmű a válasz, egyértelmű. A few moments later. Fogalmam nincsen. Szedtem egy harmadik nyomot, de... Mi volt ez a szöveg, az a kis dísz és egy kulcs. Hát a barlanghoz nem kell kulcs. Üvegházhoz kellhet kulcs. Nem tudom. Let's see. Grown with ease gives us green, right? And mouse with the head of hard cheese. Greenhouse. You're a genius. Several greenhouses in the garden. De itt most mindegy, mit választottam volna, belemagyarázták volna, vagy mi? Nem? Just like the one we found. Let's go. Vagy ez volt a jó válasz? Jó van. Amúgy tényleg tökéletes időzítés volt, köszi Varuma. Csír. Megölte. Vagy valakit megölt, nem tudom. Íjúj. Azoknak se volt jó napjuk. Mekkora karmai vannak. Jaj, de csúnya basszus, de ronda. Azt
tiszta Karib-tenger kalózai. Ja nem, lehülyéz és ő mondja egy üveghez? Jó van akkor. Ajajajajajajaj, megint egy boss fight, megőrülök. I'm here. This belonged to you, maybe? It did, but you may keep it. I've a new one. Tartsd meg nyugodtan! I've done you no harm. Yet first you butchered a Bruxer who was dear to me. Now you pursue me. Why? You've killed 4 innocent people, at least. And you? How many innocents have you cut down? Ártatlan. Hát egy sem. I don't kill innocents. Murderers, though, you bet. I'll soon be done. I've but one left. And you, should you not stand down. And once you're done, intend to leave? Go kill somewhere else? No. I intend to live. Happily ever. Ez kartfog az X-Menből, neki volt egyébként ilyen megnövő saját körme. Jaj, de ronda vagy. Úgy, de ronda vagy. Ez is valami vámpírféle? Micsoda? Ó, hogy ez a... Jézusom, hogy feni a körmeit? Tehát konkrétan itt le kellett, hogy győzzön, vagy mi? Bókler? Beus Klári. You want to stay where you were. Regenerate. I know you're in trouble. I can help. I'll help myself. No, he's my friend. Yes, Geralt, it's me. Ki? Regis? You all right? All is well. All's in order. Wounds such as these here in vampire moments. But we've not seen one another in ages, my friend. At least in human terms, that is. How's this even possible? Last I saw you... I was a bubbling, shapeless smear. Véres szövetkása. Spectacularly melted into a column of a certain castle. In somewhat better shape now, as you can see. Hardly peak form, mind you, but were I human, folk would think me a demigod, I dare say. I'm sorry. Előző részekben volt? Never got a chance to apologize. No need, Geralt. Bygones. Könyvben. Ja, könyvből. Oké. No one twisted my arm. Ugyan regenerálódtál, hát meg vámpír, de megkérdezzük. Miraculous regeneration. How do you manage it? I had help from the one you hunt. Him? Oh. How? And what have you been doing all these years? Not the time nor place for such stories. I suspect we'll get a chance to speak at ease and at length later. Now, however, we must deal with the reason that brought us both here. Amúgy elég vámpíros kinézete van a csávónak. Local serial killer seems to obey you. Maybe you could talk him out of it, convince him to stop murdering. Why do you think I've come? It shall not be easy, as Dettlaff can be rather stubborn. Though you must certainly recall that neither do I surrender readily. So that's his name. He's your 2024-ben jön, nem? Új évad.
Though Dettlaff is, how would you humans put it, more bestial than I am. But not to worry, I'm working on him. Haven't exactly done a great job with that. He's killed one knight since I got here, at least 3 others before I arrived. For good reason, I'm sure. Understand, Dettlaff is not some decadent shit who kills for sport, or to assuage a dryness of throat or a dullness of mood. Nem hiszem, benne volt a könyvben, zseniális karakter. Vagy a harmadik évadában majd talán felbukkan, úgyhogy nem spoilereznék. Oké. Cuccaid barátnő, hát a... Olyan soká... Ja, hát nem idén. De most még a kövi évad az még nem Harryvel lesz? És csak az utána lévő lesz Liam Hemsworth-tel? Egyébként fú, szegény nagyon szét fogják savazni, már előre szétsavazzák, de Harrynél tudja, hogy nem lesz jobb. Ő arra szerepre született a Superman szerep mellett egyébként, de ez nagyon-nagyon jól állt neki. Magasról teszek az indítékaira? Hát nem, igazából nem teszek az indítékaira. Én kíváncsi lennék, hogy miért öli meg ezeket a lovagokat. Mondjuk busással megfizetnek, ha megölöm. So in your opinion, what are his reasons? Precisely what I wish to find out. And then I will convince him of the error of his ways. Got a lot of faith in the guy. Despite appearances to the contrary, you two are quite alike. You've both noble hearts, yet you both are wont to perform ignoble deeds. When circumstances force you to, of course. Remember the year 964? Persze. That was 3 centuries ago. Blind fear gripped Rivia, Lyria and Spala. Women and children were dying. Nők és gyermekek pusztultak, érted? Nem az, hogy haltak meg, vagy pusztultak. Ja, elvileg most nyáron, akkor bocsánat a félreinformálásért. És abban még Harry lesz? Végzetve az orodász alva találtak közeli bozótban. Alva vagy halva? Ja, nem. Vampires rarely help humans. Must have had his own agenda hunting the beast. You err. He slew it for one reason alone. The monster killed a lad who once in the street had offered Dettlaff an apple, expecting nothing in return. Terribly noble of him. You do not have a monopoly on altruism, my friend. Vilgefortz melted my body. Dettlaff found what was left. As per our codex, he had a choice. To leave me where I was, or to care for me and nurture my remains. He chose the latter. Regenerated me at no small expense in his own blood. Do you know what that means to a vampire? The gravity of the endeavor? Probably same thing it means to a human. You owe him your life. Much more than that. The act itself made us blood brethren. A bond so strong humans cannot even imagine. Which is why I know something ill is afoot. Always had an overdeveloped sense of empathy. Each vampire has a unique talent. One they hone over centuries. It's precisely what renders us so difficult to classify. Dettlaff's trump card is his herd instinct. A Twilightban is volt a vámpíroknak különleges képesség. He prefers the company of lesser vampires and shuns that of humans. If he walks among you, killing egregiously, it can only mean something's upset him immensely. Nincs mit kifacsarni, hiszen teljesen tönkretették. A bladózsényes hulladék volt, nem tudom miről van. Next itt nagyon rossz showrunnernek adtam most ezt a sorozatot. Egyébként Harry igen, azért hagyta ott, mert nagyon eltértek már, nem? A könyvtől, meg a sztoritól, meg a mindentől, és már elege lett szerintem. Valami ilyesmit nyilatkozott, nem?
hogy már így nem akart részt venni benne. De a harmadikban még azt nem válaszoltatok, hogy ő lesz még a harmadik évadban? Áú! Valami a végletekig felbőszítette. A CGI az valami tényleg valami csapnivaló szar. Fos benne, az biztos. Ő lesz a harmadikban még jó, köszi. Blood Origin meg egy olyanba fogtak bele, amihez nincs normális alapanyag, ezért kénytelenek voltak írni egyet hozzá, ami persze baromi távol áll a világától. Hát el nem merem képzelni, hogy milyen lesz. Hozok vizet, ne jövök. Na, itt vagyok. Ott a sárkányok háza, az reméljük jó lesz. Fú, nem tudom egyébként, nekem az annyira nem tetszett. A sárkányok háza. Olyan álmegy kategóriának érzem. Nekem, tudom, hogy azért most megköveztek, de például a Gyűrűk Ura sori nekem sokkal jobban tetszett. Nekem az jobban tetszett, mint a Sárkányok háza. A The Boys-ot meg abba hagytam az új évad első része után. Egy második, nem tudom, idegesített. Hazafi rohadtul nem bírom Hazafit elviselni, pedig a legjobb karakter, de annyira irritál, és annyira szorongok tőle, konkrétan szorongok attól a karaktertől. Rossz. Nagyon rossz nézni meg. Nem. I'm suggesting maladjusting at times breed conflict. But is it the case this time? I cannot say, but intend to find out. Gotta find him before something upsets him even more, and all Beauclair is awash with blood. Well, we share a cause then. A következő évad szerintem jobb lesz a Sárkányok házának már. Izgalmasabb lesz. I know you've a contract on his head. Yet your true task is to stop the beast killing, not necessarily to kill the beast. Am I right? All in all, sure. Let us find him. By the time we do, I hope I'll have convinced you Detlef is no monster. Fine, all right already. But for now, evidence is stacking up against him. Hear that? The posse. Knights must have tracked me here. I prefer they not find me here. I've makeshift quarters at Mère Lachaise Long Cemetery. We'll meet there. See you. Lennék vámpír itt ebben a világban. Amúgy. Hát nem ment el feltűnés nélkül. Pray, where is the beast? Still investigating. About to inspect this site. Withdraw your men before they trample all over the evidence. Sirs, we must let the Witcher do his work. Milton's murder cannot go unavenged. Bűba és boszorkák, azt a rohadt én is néztem még annó. Nagyon sok részt láttam belőle. De azt is csak úgy néztem, hogy a tévébe adták, szóval sosem néztem elejétől a végéig. Azt figyeljétek, milyen sok HP-m van. Jaj. We must allow the Witcher to ply his trade. Nekem meg Atom Gyuri nem tetszett, a két hobbit lány szerintem barom idegesítő volt. Na hát igen, azok mocskos idegesítőek, az teljesen jogos.
Meg ahogy kinéznek benne a tündék. Jó, az, mondjuk aláírom, hogy az is rohadtul felháborító, hogy kinéznek benne a tündék. Sir, a letter for you, sir. Letter? Nekem levelem. Can't rightly say, sir. I was just to deliver it. Legyünk jó arcok. Thanks. No, sir. Thank you. And I truly hope I'll be Tessék, of csöves service gyerek, today. vegyél belőle valami ételt. Dearest. I suspect weighty affairs rather than merely the wine. A színészek gagyik, have drawn you hát... to Toussaint. Perhaps De amúgy nem you'll gagyik a find time to probe a színészek certain matter in szerintem. spite of this. I recently came across the mention Csak of one valamelyik Professor néhány. Moreau, a scholar in Beauclair, who conducted research into Witcher mutations. De nem, Though the egyébként... details are rather Hogy mindjárt murky, mondom. as is the location of the scholar's laboratory, his journal could contain more information. It lies buried with him in his tomb. I enclose a map I found in the book I happened upon. Though less than completely legible, I trust it will prove useful nonetheless. I felt this matter could prove of some importance to you, thus I dispatched this letter without delay. Whatever you decide, please take exceedingly good care of yourself. Your Yen. A professor who studied Witcher mutations. Might actually be worth looking into. Nem tudtam figyelni erre a levélre egyébként. Szóval szerintem a színészek jól játszanak benne. Tehát szerintem abban a sorozatban mindegyik színész hozza a karakterét, és szerintem jól játszik mindenki. Csak lehetett volna... nem a színészi játékkal van baj, hanem inkább a karakterek kinézetével bizonyos esetekben. Eat, drink, and loosen your belt, for you are in Toussaint. Van TikTokon csáva, aki a soriból minden tündének hosszú hajat rajzol PS-ben. És akkor úgy sokáiban néznek ki? Adjunk a kis csávónak pár petákot, adtam. Az 52-es foci VB-ről volt a sapkája a kisrácnak. Aki ér valamit az áron, csak az a kinézett szerencsétlenek. Igen, egyébként az összeset lehetett volna nemesebbé és jobban kinézővé tenni, az biztos. Elrondották a kinézetét, ó Istenem. A hatalom gyűrűben a felvételek is olyan kínosak voltak. Na, én mondjuk azokra nem emlékszem, vagy nincs meg most. Dunadánokról, azt se tudom azok micsodák. És most rosszul érzem magam emiatt. De jó a zene. The guard brings peace to our domains. Flout its writ and rot in chains. Fúj! Amúgy szívesen eladnék meg ilyenek. Mi ez a narancsárga felkeltő éles I wonder what the old lady's fixing for supper. Trouble during the festival will be... You need to... Ez milyen jól néz ki. Amúgy miért nem ezeket a kardokat használom, hogyha már ezek ilyen jók? Ezeket eladom, mert úgyse fogom őket felvenni, mert rondák.
Csöves kovács, alig van pénze. Ezzel a pár cuccot eladtam. Hogy várjatok? Ilyet tudok venni? Figyeljetek, már nem a Vipera szettet akartam én magamnak? Hát adjad már ide a Vipera szettet. Az a mocskos szexi szett. Nem azért gyűjtögettem a sok pénzt, hogy aztán ne költsem el. Végre új szett, úristen! Ó, basszus, nem tudok már venni ilyet. Cserzett drakonida bőr. Ilyet tudok csinálni? Ilyet tudok csinálni? Vagy hülye kérdés? De tudok csinálni. Nagyon jó. Még egyet. Még egyet. Basszus! Most nem a keményített bőr... Ó, shit. De ebből még kéne... Viasz. Viasz! Ne! Úgy most azt sem tudom, hogy mit csináltam meg és mit nem. Szerintem a... nadrág és a felső kell, ugye? Rohadt sok keményített bőr kéne. Ó, shit, na már! Hol tudok még venni ilyet? Át is fogok költözni! Én leszarom, én átöltözök. Nekem kell az a Vipera szett. Ó, szétszedni is tudok. Ó, igen. De az a baj, hogy már nincs cuccom, amit szétszedjek. Ugye ezek a Vipera cuccaim. Eladtam mindent is. Nálam van ez a különös levágott köz, ez hihetetlen. Fúj. Írhából. Nem tudom. Ja. Van egy csomó nyerge. Százas nyelvszerűs, de szerintem nagymesteri kovásnál lesznek ilyen cuccok. És ez hol van? De ezt... Hogy lehet ezeket szétszedni egyáltalán? Még sose szedtem szét szerintem. Cuccot. Ez hercegi kamarás. Hercegi kamarás. Ott a nagymesteri kovács. Az kell nekem? De várjátok, oda kell menni. Oda kell megyek. Vipera szettért bármit megteszek. Köszönöm a követést. Csak kovácsnál lehet. Jó, jó. Majd mindjárt. Jaj, de most eltérültem.
Megyek a szaggatott. Én csomószor csinálom azt, hogy bejelölök egy útvonalat, vagy egy ilyen pontot, és így elmegyek a fenébe a quest után. Na, jó napot kívánok! Nem érdekelsz, adjad a ruhámat. Na. Leszarom a questedet is, köszönöm. Jézus. Ez tele van? Teli van chat. Azt a rohadt. Megvan a szett, kész. Ennyi. Amúgy ez se lenne rossz. Láttuk, ez acélkardot csináltam. Akkor ezüstkardot is meg kéne. Nincs meg a Mi? Vagy nincs belőle? Nincs vipera ezüstkard? De nem hiszem, hogy nincs. Ajjajjajjajjaj. Mindent meg tud csinálni. Aha, az jó amúgy. Viszont megszomorodtam most. All these diagrams somehow wound up in Toussaint. How is that even possible? Ó, ne! Ezt ha mondtátok volna! Komolyan? Na jó. Rohadt élet. Vissza kéne menni és megölni akkor. Itt akartam forgatni, de nem lehet forgatni. Ó, shit már! Az igazi. Igazi vepera. Vipera set. De kéne nekem, vagy nem lehet még izét csinálni? Mi a puskát? Csak a macska nyílpuska van itt. Meg szerencsétlen Olgirdet a kezére játszottat annak, de hát de nem sajnáltam Olgirdet egyébként. Egyáltalán nem sajnáltam. Inventory játékos statisztika, ha jól emlékszem, ott lehet forgatni és ráközelíteni Geraltra. Na, micsoda információ? Tuszában lesz egy quest, ami a legjobb ezüstkardot adja. Nem árt megnézned a hirdetőtáblát. Én ilyen... Milyen jó, hogy ott a vipera ott a markolat tetején. Amúgy most így nem tudom, a macskaszett is azért elég jól nézett ki. Hát ne arra, hogy te jöttél.
Hát ne gyere már nekem, asszony! Na végre. Féltek, itt van egy mentésem. Hát, hogy őszinte legyek. Mi az, hogy már mindegy? Hát vissza tudnám tölteni, nem? Visszatölteném, máshogy döntenék, és aztán visszajönnék ide, nem? Mi az, hogy úgyse lesz meg? Miért? Ja, hogy a mentés maga nem lesz meg? Mi van? Nem lehet ilyet csinálni? Én a medvét is szeretem, nekem például a farkas nem tetszik. Hát én most így láttatlanban nem tudom, hogy melyik hogy néz ki. Igen. De nem mondtátok nekem, hogy a vipera kard függ ettől. Azt... Vagy nem csúnyát mondtam, hogy mit... Ezt nem mondtátok. Miért nem mondtátok? Hát Répa nem mondta, csak hogy le kéne győzni meg minden. És így kérdeztem, hogy kapok más lootot, hogyha megölöm, vagy ilyesmi, és akkor mondtátok, hogy szart se kapok. Úgyhogy nagy vicserizé vagy te, Répa, hallod, hogy ezt az információt elhallgattad előlem. Most haragszom. Nem azért mondom, de amúgy haragszom. Ezért holnap Forti lesz. Amúgy. Ennyi, ugye gyerek! Na. Mutassátok csak. Itt nem mutatja, hogy... Üsd, vágnám apád! Mi ez a quest név? Szóval itt nem mutatja, hogy miért milyen lootot kapok. Azt hittem. Melyikért jár ez a bizonyos, nagyon erős ezüstkard? Na mindegy. Jó van, mindegy. Most már úgyis mindegy nékie. De azért szomorú vagyok. Így most csövesen néz ki a hátamon a kard. A macskaiskolás kardok azok rohadt jól néztek ki, vagyis hát a kard tokjuk, vagy nem tudom, hogy hívják ezt, az rohadt jól nézett ki. De rohadt jól néz ki a játék. Hova megyünk? Na jó. Nem kezdtek, figyelj már, hát egyszer jó helyre spawnolsz, beszarás. Gondoltam. Olyan, mint hogyha a patch óta úgy jobban rá lenne zoomolva a játék a lóra. Amikor lóháton vagyok, és hát így nem tudom. Ez mennyire valós, de úgy érzem. De rohadt jól néz ki! Új.
Figyelj, a keszeg az... Miért fehér a szeme? Olyan, mintha megvakult volna. Figyelj! Miért bűzlik a feje? Miért lepik legyek, és miért füstöl? Ja, hogy démoni nyereg van rajta? Hát nagyon csúnya. Undi. Yeah, faster, faster! Keszeg ez egyáltalán? Hát az a neve. Nem? Az volt. Nem csaltuk meg keszeget se, ahogy Jent se. Na jó. Regis. Couldn't have picked some other place to meet. Regis! Damn it. Locked. No way I got the place wrong. This is it. Gotta be another way in around. Igen, annyira tudtam, kell lenni egy másik bejáratnak. Kell lennie. Csak persze itt vannak a 37-es gúlok. Megint remegtetem itt a képernyőt, mi? Fúj! Mi a jó élet ez? Mi ez szúrcsohó? Ez hihetetlen. Na, pusztuljál! Ez kész. Fúj. Én azt hittem, hogy csak egy van. Nem csutakoltad le, persze. Na jó van, Marti! Ne védjed, keszeget. Ez a HP töltés engem egyébként megöl, tehát hogy így megőrülök tőle. Most ezt levesszük. Most remélem levettem, és úgy maradt, hogy nem kellett úgy rá üzelni. Ez az, max HP, jó. Most nem fog itt szarakodni a HP töltögetéssel. Csodálatos. Ez a vipereszett amúgy csak jobb, nem? Mint amin volt a macska. Mert az már, hát az 29-es szinttől volt. Ezeket így meg lehet. Így, fúj, de undorító. Megfonnyasztottam? Úristen, mit csinál ez? Igen, ezzel egyetértünk. Ezt nem akartam megnézni, köszönöm. Toffi! Ez nem is tofu volt, hanem toffi. De mi ez a toffi? Az mi?
Ja, párduc. Jézusom, 41-es párduc. Hát elfutott. Elfutott. Fekete párduc bagira maga. Fifi. Én is arra gondoltam. Ó, itt nagyon piros valami. Ó, de jó. Fúj. Ide rondák vagytok. Dolgozó kikimor. Lesz egy királyné is, remélem. Fúj. Fonnyadjatok meg, fonnyadjatok! Ez harcos. Jó. Jaj, jaj, jaj. Új, új, új. Na jó, hát elég lesz, te büdös. Fúj! Na mi van benned? Mutassad már a lootodat. Hol? Kell a szarnak. Most megint nincs HP-m, hála az égnek. Ilyennel harcolt az első részben, de hát az sokkal nagyobb volt, amivel ott harcolt, vagy nem tudom. Vagy máshogy nézett ki. Vagy másra emlékszem. Milyen lakályos kripta ez? Agreed to meet a vampire at a cemetery. How much more cliché can you get? Nothing comes readily to mind. Could have left the door unlatched. What of my privacy? I value it rather deeply. Unmolested, especially by unwanted guests, that's my preferred state. Besides, I knew you'd find a way to get in. True enough. Need to find your friend. I'm hoping you'll agree to help. I shall do whatever's in my power. Yet what you want or even need must matter little. What matters is what Detlef wants. If he does not wish to be found, you will not find him. Ever. End of story. Come on. Gotta be some way. Kicsit nagyobb volt. Aha, jaj, nagyobbra emlékszem én is. Vampires can evade detection by the senses, and no divination magic works on us. Even the most precise megascope would be useless. And this? Could this help? Wherever did you get that? Off one of the beast's victims, found by a bend in the river. Body was chopped in pieces. 3 of those pieces were hands. Hand with the ring seemed the odd one out. Abraxa had taken an interest in it. Fúj. Ez műgyűrűnek tűnik bár. Ki vagyok én, hogy megítéljem. It's Detlef's hand, without a doubt. It will do splendidly. Ring's pretty intriguing. Made of no metal I've ever seen. And the ornamentation. It comes from our home, where we lived before the conjunction of spheres. It's actually mine. I received it from a dear old friend. You might call him a humanist. He saw us vampires as guests here, guests who owe their hosts, meaning you humans and the elder races, respect. Respect? Meaning not to treat us like cattle to be slaughtered for food?
Precisely. And the reason why I, in turn, gave it to Detlef. To remind him of the ideals my old friend championed. The hand. What do you plan to do with it? You've heard of Kovinaris' theory of tissue memory retention. Rings a distant bell. Read about it in Alchemia Oblitera. There's a copy at Kaer Morhen, tattered, nearly disintegrated. But if memory serves, Kovinaris never managed to prove it worked. He did prove it, just never managed to publish his findings. He and I corresponded, you see, after we became friends. Thus, I know he completed his research and performed the first tests. It's complicated, so without delving into details, it is possible to use any piece of tissue to reconstruct what a whole body experienced. How's it work? We need any special equipment? We must brew a decoction which Kovinaris gave a rather poetic name, resonance. Once imbibed, it sends one into a trance similar to that induced by narcotics. This triggers visions of events linked to strong emotions experienced by the Amúgy olvasom a szöveget, és nem értelmezem. Tehát így olvasom, és már bezombultam teljesen. Nagyon kell figyelni, és nincs erőm figyelni. Jó éjszakát, Kondi, kösz, hogy itt voltál. Can't you just summon Detlef? You're both hired vampires. There's gotta be a way. If I'm to be entirely candid, there is indeed one. But believe me, we will be better off never availing ourselves of it. It is a last resort. Absolutely. Last resort? The hell? Why? Hogy elterültem ott a széken. There is a being who can summon Detlef. Possesses the authority, even the power, to force him to appear in a given place. But the very act of contacting this being, well, it's akin to walking a slack line extended over a chasm filled with molten lava. An exercise as perilous to me as it would be to you. A risk I'm unwilling to take. I beg you, let's do it my way. It will be both quicker and easier. Kovinaris spent half his life proving his theory. Wild guess. Making a dose of resonance won't be easy. You guessed correctly. In addition to Detlef's tissue, we shall need a powerful occipital lobe stimulant. Effectively a poison, to make one susceptible to visions. Well, got a few ingredients to choose from. Unfortunately, all are pretty rare. There's mamoon glands, but closest ones I know of are in Vizima. A spotted white saliva would also serve, but they were cold to extinction over a century ago. Could go with a kobold's eyes. Veszélyeztetett a dögrém. Creatures are sentient. Rather not gouge one's eyes out. Given that we lack the time to sleuth this out ourselves, permit me to summon some help. Szia, Petike. Odin hólyója. Keszeg ott van, ahol hagytuk. Tapottat sem mozdult onnan. Rather a common sight at this latitude. Very intelligent fowl. I asked him to look for the creatures you mentioned. Him and his brethren. Perhaps they'll find one in the area, and I would hazard that a flock of ravens will spy any said creature faster than a solitary witcher would. Ez milyen jó, mám keresnek nekünk. It will take them some time nonetheless, so perhaps you'd care for a snifter of mandrake. Fú, de véres a szabad haver. Jöhet. Szerinted Geralt visszautasítaná? Sadly, this is but a weak infusion rather than a proper distillate. Even better. I remember your mandrake hooch. Made people say things they'd have rather kept to themselves. Now, what could Geralt of Rivia prefer to keep to himself? Everyone's got some secret. I agree wholeheartedly.
I also believe it wise at times to share one's secrets, unburden oneself to those one can trust. This your sophisticated way of asking me if I trust you? I prefer almost always to ask you directly. It seems a test of intelligence, one you just passed. Maybe you should go first. Reveal one of your secrets. After all, you vampires lead very interesting lives. Anything in particular interest you? Erre kíváncsi vagyok. Gotta ask you the big question. One everyone wonders about. What happens after death? You wish me to tell you if the human belief in the gods is well founded? Well, that I do not know. We vampires differ exceedingly from you humans. Our matter, that of which we are composed, can exist without form. We require neither a heart, nor a brain, nor air to breathe. But were you dead? As humans understand death, yes. Feel anything? Understand anything? It's rather hard to explain. I felt something very unsettling. Something I cannot even name, for I did no reason. Ez nem hangzik jól. Only after rebirth did I begin to understand that what I had felt was cold and unimaginable fear. If not for Detlef, I might have drowned in an eternity of icy terror. Can't have been alive then. Sheesh, experience like that must be vicious. Indeed, it's hard to compare to anything I know. Yet you are aware we don't see death as you do. The way you cling to life, we find it entirely peculiar. You are mortals, ergo it's a foregone conclusion. You will die. It's but a question of time. Thus, I often find myself wondering why you try so very hard. To die at 20 years, 40, even 100, what's the difference? They're all but the blink of an eye. Depends on your point of view. Man who's got 1,000,000 crowns to spend can't possibly understand one who's only got 20. Very true. One's outlook can indeed change much. Ez... Egy választ választottam. Még csak, és milyen hosszan beszélgettek róla. Always fascinated me the way vampires can regenerate. A hand growing back is one thing, but Detlef recreating you out of a wet smear? Something else entirely. A difficult and laborious process, but one that's possible, as my presence proves. But I've heard you too had quite the adventure. They say you lost your memory. For a bit, but Triss helped me get it back. Actually, pretty damn lucky I only had amnesia. Yes, you humans are rather buggered in those terms. To strip you of life is, well, it's just plain easy. I've always pitied you in that regard. We vampires are much harder nuts to crack. If a member of another race kills one of us, we can be reborn with a living higher vampire's help. However, if one of our own strikes the deadly blow, death is permanent. There can be no rebirth. One of the chief reasons why vampires long ago swore never to fight one another. Most szidod a Hogwartsot tényleg Répa. Hát mi fene? Rendkívül intelligens személy ő. Got a new life. És már végig kérdezem. That give you a new start, blank slate. Starting all anew is a very broad concept. What exactly do you mean? Your blood addiction, say. Wondering if your body's the same, if it still remembers. Maybe if you drank now, you wouldn't get hooked. All addictions are a form of slavery. Re-addiction's not a risk I'm willing to take, just to test a hypothesis about corporeal regeneration and whether propensities carry over. Fair enough. Curiosity, that's all. Sorry. Hát most szerintem rég elfogyott az a bor. Curiosity is a natural reaction under the circumstances, apart from which I've always valued that trait in you. Curious what you did after you were reborn. As I'm sure you can surmise, at first I was thoroughly absorbed with recovering. As it is, I've still not recovered completely. Yet I was so weak the first year that I could not stand nor move on my own. Detlef bore my weakness bravely, showed great patience. If not for him, I wouldn't be here, and I'd have regenerated far slower.
Once I could at last stand unassisted, I set off for Bruges, from our one-time home of Dillingen. Jó, hát neked nincs tökéletes játékrépa. Enjoying my neighbor's respect and, in fact, constituting the exact opposite of the monstrous vampire the populace imagines. Bruges, you say? Rebirth make you sentimental? Perhaps a dash. What of you? Where have you been? Ever find your Cyrilla? Back then, yeah. But we parted again soon after. And when the time was ripe, she came back. Defeated the wild hunt together. Ooh. Seems I certainly missed quite a bit while I was absent. True enough. But it's a conversation we'll have another time. Need to know more about you now. Kamu iszik olyan, mintha nem... Mi? Mintha inna? Mert nem akarja megsérteni a házigazdát. Persze. All right. Give you one question. What do you want to know? One question to ask one as fascinating as you, Geralt. Folyzathoz. I'd say, but I shall do my best to make it count. If you were to die and be reborn as I was, in your new life, would you choose to be a witcher? De hát nem ő választotta ezt az utat, hogy az legyen, nem? Nem tudom, ő amúgy nem lenne Witcher, nem? Ha választhatott volna. Vagy választhatna. Szerintem, nem? That's what interests you most? Whether I'd like to be a witcher again? Many things interest me, but we've not much time left. Please answer. De lehet, hogy Never chose to be a witcher. Fate chose for me. Had it been my choice, I'd have picked a different profession. A profession where I wouldn't have to risk my life every minute of every day. Maybe even one that'd earn me some respect. Thank you for being honest. Honesty is an attribute of the truly brave, and thus a privilege of the very few. Still no sign of your winged friend. Sure it understood what you wanted. Hát de hogy találta volna meg 10 perc alatt Geralt? Milyen türelmetlen vagy. Hihetetlen. Nagyon fájt erre a kérdésre válaszolni, komolyan Geralt. Itt széjjel faggattuk a csávót, meg nagy nemesen válaszolok egy kérdésedre. Nyugat is szundikát, nézd meg, borocska után. És szundika. Ott van Hugin. Ever vigilant even in his sleep. Quite vampire-like, in fact. Are you absolutely certain they don't administer a few of our genes during the trial of the grasses? Appreciate the compliment. Got something for me? You were right. No kobolds or mamoons for miles around. Knew it. Allow me to finish. You see, there's this spotted white. Foltos dögrém, de az veszélyeztetett, nem az volt a veszélyeztetett. Impossible. My brethren hunted down every last spotted white before I was born. Then it seems you must revise your knowledge of spotted whites. For somehow this one managed to survive your brethren's onslaught. It seems I know this home it haunts. Recall a tale about it. Locals believe the place cursed. Perhaps that's how the whites survived entirely unmolested. Know anything else about this curse? I don't recall much in particular. Really don't attach much importance to such things. It was mentioned to me as an anecdote, no more. Come on, search your memory. Something, anything could be important. I believe it had a relation to hunger, or, perhaps greed, rapacity. Someone was... Valaki bűnözött valamiért, ezt köszönjük szépen. Textbook definition of a curse, pretty much. Sorry, Geralt, I try not to clutter my mind with the details of every far-fetched tale I happen to hear.
What are your thoughts? A specimen of a species thought long extinct, and a curse in one place. Fú, ez is érzem, hogy jó harc lesz egyébként majd. Ah, professional curiosity. Personally, I've nothing against you delving into this dilemma, but please remember we need the white's saliva. Nothing beyond that. Ez igaz. Whites rarely appear in the woods, even less likely to find them in abandoned human homes. They inhabit remote wildernesses. Mi ez a kampó amúgy az oldalunkon? What's your point? This might not be a spotted white after all. Your little helper might have made a mistake. I sincerely doubt it. Ravens are devilishly intelligent creatures, and they've highly developed observational skills. What exactly did they observe? The area around the estate. It's covered in spoons. Spoons? Spare me the skeptical bearer of this news. Or perhaps this spotted white is a hoarder. Or the spoons are somehow related to the curse. Hát ez érdekesen hangzik. Kanalak. A szörnytrófát arra akasztja. Ó. Én sose akasztottam az oldalamra szerintem trófát. For a moment there, I imagined you asking the white to spit into a vial. Quite amusing as a thought, but the salivary glands will do fine. Belező. De jó, az a lovamon van, de... Yes, till later. Most így elgondolkodtam, hogy arra is lehet rakni trófát. Tomes? Thought you were gonna make this decoction. We require one last ingredient. Alas, obtaining it could prove a trifle toilsome. Thus, I hope to identify a suitable alternative. Azt mondanám, hogy gyanús ez a csávó, de... Tehát megmentett minket. Bombák vannak ott. Mi? Ott van egy trailer, amikor onnan veszi le. Bombák. Jó. ...17 elérhető pontom van. Hoppá. Lehet, hogy tudnám magam fejleszteni. Kajak, ez a kampó, az mi a jó élet? Nagyon parának tűnik. Felrunázom már itt a cuccokat. Milyen hangja van? Ezek már mind ilyen kis csövesek? Illatos tortát berakom a kardomba, nem lehet? Kicsi, nagy. Csak berakok valamit egyébként, mindegyikből, hogy legyen valami. Kábaság. Na. Hát akkor eddig jutottunk ma. Jaj, fúj! Nem gimintezünk, köszi. Na, akkor majd folyt köv. Egy év múlva. Nem. Érdekes egyébként ez a DLC. Meg rohadt szép helyen játszódik, azt ne hagyjuk ki, hogy eddig a Witcher-rezés során ez a legszebb terület, és a leggyönyörűbb terület. Legszebb és leggyönyörűbb terület.